Megint itt zörög. Helikopter. Nem, ez a ilyen katonai repülőnek tűnik. Ú, de szép. Ú, brutális. Ott van! Ott van! Ott röpköd. Nyavajás. Csabi! Vagy gyere vissza! Nem. Jó, most futás, futás, futás! Majdnem. Onnan jöttünk, ott parkolunk, az a Croyd Beach valahol, ott a házak mögött. A kémem. És innen sétálunk egy Baggy Pond nevű helyre, és időnként megállunk, mert gyönyörű nagy helyek vannak, mélységek. És megyünk föl, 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 egészen a hegytetőre. Ott lesz egy Baggy Pond. Na, megyünk tovább. Oda nézzetek, mekkora csúszdát találtunk. De csak ki kell menni a szélére, és lecsúszni. De én nem próbálom ki, de javaslom mindenkinek. Nagyon jó lehet. Ú, de szép. Ú. Idő nem olyan kegyes hozzánk, szemmerkél az eső, de már mindjárt ott vagyunk. A végén, a csúcsra jutunk. Végén az útnak. Jaj, szép lesz. Itt megint egy szép nagy csúszda van, és ez itt a vége. Úgy hívják, hogy Baggy Pond. Oda még ki fogunk sétálni, van egy ösvény, és belököm a Csabit. Ú, de szép. Szia, Csabi! Milyen szép, oda néz. Na jó, megyünk tovább. Hát erre nem számítottunk. Azt hittük, hogy kimegyünk oda, és aztán annyi volt. És ezt nézzétek, mi van itt, ide fordulunk. Valami iszonyatos mélység. Nem adja vissza a kamera. Nagy szikla. Gyönyörű. Wow. Eszméletlen szép. Itt kell kijöjjön a domb mögül. Wow, ott van. Meg vagy. Juhú, de szép! Hú, ez mit csinál? Ez itt pásztáz folyamatosan. Zajong itt a turistáknak. Itt vagyunk a Baggy Pointnál. Itt már nincs tovább. Onnan indultunk. És ez itt már az Atlanti Oceannak a kezdete tulajdonképpen, bár Írország még. Biztos lehetne látni tiszta időben, de ott arra kéne lenni, ahol a Csabi van. És ez azt mondja a térképen, hogy ez itt a Bristol csatorna oda befele. És ezt nézzétek meg. Ott valami nagy luk lehet. Gyönyörű. Egyszerűen ámulok és bámulok. Már megérte eljönni. Mindig Barika akartam lenni következő életembe is legelészni, de rájöttem, hogy mesztelen csiga leszek itt Devonba. Nézzétek, mennyi van. Felkete ocsmány, de a kutya nem bántja őket. Ronda dögök. Fúj! Na, megyek. Az ott messze az egyik híres Wollekomb strand. Jó nagy. Azt hiszem bent van az első 10-ben itt Angliában. De szerintem mindegy forma. Homokos, azt jó van. Este 7:30. Kiértünk. Ez egy picike strand a térkép szerint. Ez a Croyde strand. Beach. Hát pici úgy a térképen, de brutál nagy. Itt vannak este a szörfösök. A homok puha. Kár, hogy este van. Na, megmosom a kezem a tengerbe. Ú, mekkora hullámnyalat. Júj! De szép hangja van. Kár, hogy nem szeretek szörfözni, vagy nem tudom, nem. Sose volt lehetőségem. Úgy mennyien vannak még. Tele van a part szörfösökkel. Beszarás. Ó, ott a hullám. Ú, de szép. Ú, de jó. Zajos. Ó, na, azt még megvárok. Szép. Nem tudom, az árapály hogy váltakozik, de most már 10 méterrel hátrébb vagyunk, mint az előbb.
Mert jön kifele a víz. Kerget minket kifele. A nyavajás. Na, az ide ki fog jönni, Csabi, hidd el. Ez már a dagály? Igen, valószínű. Jujjúj, közeledik. Futni kell. Csabi! Ajaj, na jó, én hátrálok. Csabi, gyere! Önt a víz! Menjünk, Csabi! Hát megvárja, míg kijön minket a víz. Ha beszarok. Igen, szép, lassan jön. Kifele.